Föl a sziklára, hol sasok tanyáznak. Merész röptük, oly lélekemelő. Lent csúszó férgek, sziszegő kígyók közt élni vagy halni egyként leverő. Ó, jaj nekem, hogy ezeket gondolni, és ami több, kimondani merem. Csak egy pillantás, és a kígyók marását és fullánkját szívemben érezem. Talán nincs is olyan magyar ember, aki ne hallott volna Petőfi Sándor múzsájáról, feleségéről, Szendrei Júliáról, aki ez híres Szeptember végén és a Minek nevezzelek című verseit is írta, és aki a nemzet özvegyeként hosszú megpróbáltatások sorát viselte Petőfi eltűnése után. Mai műsorunkban megpróbálunk a költő feleség szerep mögé nézni, és bemutatni azt a Szendrei Júliát, aki édesanya, költő, és akinek fordításában először jelentek meg Andersen meséi is magyarul nyomtatásban. Szerintem a legtöbben úgy ismerik őt, mint Petőfi Sándor múzsáját, feleségét, akihez nagyon sok szerelmes verset írt, akihez a híres hírhet Szeptember végén írta, és aki a végén tényleg eldobta az özvegyi fátylat, tehát hogy ez az az imázs, ami nagyon beleégett a köztudatba vele kapcsolatban, és aztán a Petőfit követő életéről már jóval kevesebbet tudnak az emberek. És ami még talán eszükbe jut, az pedig egy olyan imázs, ami szintén hát nem hiteles, a nyugatosok korában alakult ki, vagy erősödött föl, hogy Szendrei Júlia, mint a cigarettázónak nadrágba járó modernő szimbóluma, aminek egy része természetesen igaz, de azért ezeket a külsőségeket nagyon felerősítették a nyugatosok, akiknek kapura jött, hogy van egy ilyen nyugat-európai típusú nő Magyarországon a 19. században is. Tulajdonképpen ő az első modern értelmiségi nő a magyar kultúrtörténetben, már akit is számon tartunk, hiszen volt neki sok kortársa, nem olyan sok, de azért voltak. De nem véletlen, hogy amikor ugye egyszerűen feltűnik a képben Petőfi Sándor, akkor egyáltalán eljut odáig, hogy találkozhassanak. Mert ő már tudta, hogy kicsoda Petőfi, ez ugye az kellett. Mert normális körülmények között egy szlovák mészárosnak a fia, akinek még rendes keresete sincsen, meg a Károlyiak intézőjének a lánya, hát is találkozhattak volna. De Szendrei Júlia egy olvasó lány volt, tehát pontosan tudta, hogy ki Petőfi Sándor, amikor Petőfi föltűnt, és ezért mind a kettejüknek egy ilyen, hogy mondjam, előrelépés volt a másikat megismerni más módon. De Petőfi Sándor mindig fölfele udvarolt. Ugye az előző, hát majdnem mennyasszonya, Mednyánszky Berta is ugyanígy egy nagy intézői családnak a lánya volt, de ott például akkor még ő nem volt annyira ismert, hogy szóba jöhessen, hogy ebből bármi komoly dolog legyen, úgyhogy ki is tették, mint a kis cicát. Viszont amikor már egy évvel később már annyira népszerű volt, iszonyú gyors volt Petőfi karrierje, hogy amikor megérkezett Nagy Károlyba, akkor már lényegében mindenki, aki csak olvasni tudott, tudta, hogy ki Petőfi Sándor. És így volt ezzel Szendrei Júlia is, aki egy nagyon művelt lány volt, tehát Szendrei Ignác sem volt valójában az az ort konzervatív apa, mint ami hát megmaradt róla, mert például engedte, hogy a lánya olvasson. Ez nem volt magától értetődő. Tehát ő egy nagyon nyitott, művelt lány volt, és azt olvasta, ami a korszaknak az elit irodalma, tehát alapvetően romantikus regényeket, és a romantikus regények világában nagyon is beleillik, hogy jön egy lánglelkű költő. És vele meg megtörtént, tehát valószínűleg a barátnői nagyon irigykedtek erre, és közben meg nagyon mély gondolkodású is volt, és nagyon türelmes. Petőfi Sándorhoz azért kellett türelem, és eleve kibírták azt az egy évet, amit Szendrei Ignác megszabott. Szendrei Júliának nem csak az édesapja ellenkezését kellett legyőznie, hanem a saját belső kétségeit is, amik például abból fakadtak, hogy a költőhöz ő is, mint a korban sokan mások, az ilyen lánglelkű, szalmaláng érzelmű poéta imázsát csatolták, tehát hogy nagyon félt attól, hogy ez a hirtelen szenvedélyes szerelem, amit Petőfi részéről tapasztal, ez egyszer csak elillan, és hogy ő ezért feladhatja az egész életét, hiszen ez egy nagyon nagy döntés, azt hiszem a mából visszatekintve is valamennyire érzékeljük. Tehát nem csak ezt kellett legyőznie, hanem
hanem ez egy olyan gondolat volt, ami újra meg újra visszatért a naplóiban, és egy nagyon hosszú folyamat volt, mire eljutott odáig, hogy igen tudott mondani Petőfi Sándornak, tehát ez egy nagyon megérlelt döntés volt a részéről. Innentől kezdve Szendrei Júlia teljesen egyenrangú társa Petőfinek, és ezt nem nagyon szokták így értékelni, tehát hogy azért a köztudatban ő Petőfi né, miközben saját jogán is nagyon aktív szereplője volt 1848-nak, hogy amikor felsoroljuk a márciusi ifjakat, akkor illene ezt a kevés számú nőt is felsorolni, akik ennek aktív cselekvői voltak, és hát Szendrei Júlia mindenképpen köztük van. Tehát például ne felejtsük, hogy ő találta ki a kokárdát. Ez biztos, hogy nagyon támogatta őt, tehát például a Talpra Magyar Versért Sándornak feliratú pénztárcát hímzett neki. Ugye Petőfi feljegyzéseiből is lehet tudni, hogy mennyire támogatta, mennyire meg tudta beszélni vele a dilemmáit, akár március 14-én este, hogy mit tegyenek másnap. Tehát nagyon aktívan részt vett Petőfi életének ebben a szeletében is Szendrei Júlia. Szendrei Júlia, élni vagy meghalni? Nem élet ez. Nem. Kínzóbb a halálnál. Én élni vagy meghalni akarok. Ott a hegycsúcson szívni be a léget. Itt a szűk völgyben én megfulladok. Nem tespedés, nem lengés, mire vágyom. Tudni, hogy élek, és érezni ezt. Zárt levegőben elalél a szellem, s az ember nem más, mint állati test. Vihart és szélvészt forró homlokomnak. Lany szellőnékem enyhülést nem ad. Szememről csak ott oszlik a homály, ahol cikázni látom a villámokat. Kolozsváron töltötte 1849 őszét, onnan indult megkeresni ugye Petőfi nyomait, aztán Segesvár környékére, és ugye nagyon sok emberrel beszélt, van is egy írása, amit később az S2 pap kérésére írt le, ahol leírja részletesebben is, hogy kikkel lépett kapcsolatba, de hát ugye, mint tudjuk, nem járt sikerrel. Ugye 1850 elején egy ideig otthon Erdődön is volt az édesapjával, de ezt követően Pestre ment, hogy ott is még útlevelet szerezzen, vagy további bizonyítékokat szerezzen. Ugye azt is fontolgatta, hogy Törökországba megy, hogy hát ha az oda került magyarok tudnak valamit róla, de hát egyre jobban belegabolyodott az ügybe, és a hatóságok figyelmét is felhívta magára. Ugye kapcsolatba került Hajnau bizalmasával, Liechtenstein herceggel is, akivel hírbe hozták, ugye alaptalanul, és ezért egy annyira felfokozott, kényes helyzet állt elő, amiből lényegében tényleg az egyetlen kiúta a házasság volt, amit egy történésszel, Horváth Árpáddal kötött meg. Igazságtalan sors, vagy utóélet jutott neki, a sorsa is igazságtalan. Mert ugye, amikor Petőfi meghalt, akkor valójában azt várta volna el tőle a közvélemény, hogy haljon utána, és akkor az milyen szép, hogy akkor tényleg egy tökéletes nemzeti gyászt lehetett volna erre szabni. De hát egyébként részben lett volna erre hajlama, ha nincsen kisgyerekük. Azt még egy zárójelben, az is egy nagyon csodálatos dolog, hogy ők annyira szó szerint vették, hogy szabadságszerelem az ugyanaz, hogy ugye egyetlen gyermekük Petőfi Zoltán pontosan 9 hónappal 1848. március 15-e után született. És ott volt egy kisgyerekkel 49. augusztusában, tehát az nem volt olyan egyszerű, pénze nem volt, Petőfi versei után egy fillért nem kapott még nagyon sokáig, tehát valamit ahhoz, hogy fel tudja nevelni a gyerekét, kellett csinálnia, és hát még egy ideig kerestette Petőfit, valószínűleg azért pontosan tudta, hogy ez teljesen reménytelen, és aztán hát lényegében az első emberhez, aki elkezdett közeledni hozzá ment feleségül. És ez egy pokolian rossz házasság volt Horváth Árpáddal. A kortársak számára ez éppen ezért lehetett nagyon megdöbbentő, hiszen ugye nem volt halotti bizonyítvány, úgyhogy önmagában ez a tény, hogy a felesége újra férjhez megy, ez sokkoló lehetett, hiszen sokan szerintem ekkor hitték el, hogy hát akkor tényleg elhunyt Petőfi, addig azért élt a remény a szívekben, meg hát azért később is, hiszen rengeteg áll Petőfi bukkant föl. Tehát ez azért is lehetett akkora sok a kortársaknak tényleg.
És hát Szendrá Júlia nagyon nehezen akarta egyébként elhinni. Tehát az elején még Erdélyben nem akarta elhinni, hogy ez megtörténhetett. Van olyan visszaemlékező, aki leírja, hogy azt mondta, hogy érezte volna, hogyha valami baj történik, és ő nem érzett ilyet. Tehát nagyon sokáig bizakodhatott. Ugye még akkor is, amikor ugye nagyon nehéz körülmények között kereste, ugye Székelykeresztúr, Segesvár környékén, és hát aztán 1850 tavaszára már azért nagyon kezdhetett tudatosodni benne, hiszen ekkor az öngyilkosságot is fontolgatta, amikor Erdődön volt, és írt egy olyan búcsúlevelet a fiának, amit 10 éves korában kellett volna megkapnia, és egy hajtincset is mellékelt hozzá, így emlékként, és azt írta, hogy az egyetlen, amit rá tud hagyni Zoltánkára, az az édesapja szellemi öröksége, és hogy legyen az az élet célja, hogy ehhez méltó legyen. Most más kérdés az, hogy ez mekkora teher egy gyermeknek, ez a méltó legyen felkiáltás, de ez látszik, hogy nagyon fontosnak tartotta a Petőfi szellemi örökségét. És aztán ebből a nagyon mély pontból, ez az öngyilkossági gondolatokkal kísértő periódusból aztán sikerült neki nehezen tovább lépni. Van is olyan naplófejegyzése, ami beleírja azt, hogy már megfogalmazódott benne az, hogy mégis élni akar, de érzi, hogy ez lesz egy ilyen rossz alap, amire a további élete épülni fog, tehát hogy végül mégiscsak erősebb volt benne az életösztön, meg az, hogy felnevelje a gyermekét, annak a vágya, és ez vezethetett szerintem oda néhány hónappal később, hogy elfogadja a Horváth Árpád házassági ajánlatát. Szendrá Júlia, Zoltán fiamnak. Még 10 tavasz sem múlt el fölötted, és te engem már is itt hagyál, mint a madár, amely legelőször kis fészkéből a világba száll. A világba, csak a szomszédházra. Honnan vissza már félve tekint, és honnan az elhagyott fészekbe újra-újra visszatér megint. Ám de amint felnől a madárka és anyjától lassan elszokik, mindig messzebb terjed a röpülése, míg örökre végre távozik. Így lesz ez majd, kisfiam, te véled. Lassanként így hagysz el engemet. És ki tudja, milyen messze tőlem rakott egykor saját fészkedet. Most még fájó sebként sajog lelked, valahányszor tőlem elszakadsz, és könyvforrás buzog szemeidből, mint szívedből válásunk fakaszt. Mert még eddig egész kis világot keblemen és ölemben leléd, melynek szűk, de napfényes határát ölelő karjaim képezék. Ó, de majd, ha kitárul előtted csábjaival a zajos világ, és az élet habzó serlegéből téged is majd részesülni hágy, és mint virágból a reggeli harmat a hőnaptól úgy enyészik el az ártatlan gyermekkor emléke. A férfikor úgy emészti fel. Szólj, fogsz-e emlékezni hű anyádra, ki úgy szeretett? Várhatja-e, hogy majd a távolból legalább sírját fölkeresed? 1854-es az első fennmaradt verse, ez a Miért van így című költemény, és aztán a haláláig, tehát 1868-ig folyamatosan publikált, megírt, tehát nagyon aktív lett aztán az ő irodalmi pályája, de ez feltűnő, hogy Petőfi eltűnése után fél évtizeddel kezdett elő csak költőként működni. Ugye hát prózai írásai voltak már ugye a naplón kívül is, korábban is, de a lírai vonal az később bontakozott ki. Nagyon kevés női szerző van a 19. századból, és most, itt a mostot mondjuk az elmúlt 20 évre is gondolom, amikor felértékelődött az, hogy voltak-e női szerzők, mit csináltak, akkor minden életmű, amiből csak egy picike maradt, az értékesebbnek tűnik, és újra kiadták őket, konferenciákat rendeztek, de valahogy ennek a trendnek a hullámai nem terjedtek ki Szendrá Júlia örökségére, talán még mindig abban az árnyékban maradt, amit Petőfi jelent.
Hát vannak benne hagyományos és nagyon nem hagyományos témák is. Szerintem pont ez a nagyon izgalmas benne, ez az összetettség. Ugye a hagyományos témának nevezem például az anyaságot, hiszen ez volt a korszakban lényegében az egyetlen olyan költői szerep, amit legalább immel-ámmal elfogadtak a női szerzőktől. Tehát ez nagyon hangsúlyos a költészetében, de nyilván nem csak emiatt a kritikai elvárás miatt, hanem azért, mert ez nagyon fontos szerepet játszott az életében az anyaság, ez az egyéb családi dokumentumokból is tudható. Akkor vannak emellett olyan versei is, amik a hazaszeretetről szólnak, de ezeknek a nagy részét nem publikálta az életében, maximum azokat, amiket gyerekszólamban írt meg, és ez valamennyire tompította őket. És annak, hogy nem publikálta, annak nem csak a politikai okai vannak, hanem az is, hogy nem annyira szívesen fogadták az ilyen jellegű költeményeket a korabeli nőktől, például Arany János megfettett Arnóczi Malvinát, amikor ilyen harcias honleányi verseket publikált, és ez nagyon érdekes szerintem, mert hogy nem gondolná az ember, hiszen a honleány szerep az divat volt ebben a korszakban, és ezen én sokat gondolkodtam, hogy mi lehet az oka ennek, hogy akkor a költészetben ezt miért nem fogadják el, és azt látom eddigi kutatásaim alapján, hogy a fő oka az, ami a korabeli nőképben egyébként is kirajzolódik, hogy tehát, hogy nem az ilyen aktív, harcias nőtípus a vonzó, hanem inkább a hazafiakat éltető, vagy a gyerekeit hazaszeretetre nevelő anya típusa az ideális honlány. Tehát egy ilyen sokkal szelídebb verziót képzelnek el, akár párhuzamba lehet azzal állítani, hogy az olvasónőt már idealizálják, az írónő alakját meg démonizálják. Tehát, hogy ez a különbség figyelhető meg itt is, ami egyébként nagyon más országokban. Tehát például a cseheknél Bozsana Nemcová nagyon harcias Vátes szerepben lépett föl, és ott őt ünnepelték ezért. Tehát, hogy ebbe van egy kis magyar specifikum is. Ja, valamikor 10 évvel ezelőtt jelentek meg folyóiratban a versei. Hát azért nem nagyon tudunk 19. századi magyar költőről, főleg nem nőről, akivel ez történt volna. Tehát ezt már életében ki kellett volna adni. És nem azért, mert egyébként Onyonyám olyan hallatatlanul zseniális költő lett volna, nyilván főleg Petőfi Sándorhoz képest, de nála sokkal-sokkal rosszabb, gyengébb minőségű költői életművek is megjelentek. Tehát, hogy azt se lehet mondani, hogy hát jobb lett volna, akkor megjelenik. Nem ennek alapján születik meg az irodalmi kánon. És ha azt is mondhatjuk ugyan, hogy azért ez nem egy mondjam, A-kategóriás irodalmi életmű, De hát vannak nagyon jó versei, és vannak nagyon jó sorai. Nekem például egy jó versorom nincsen, tehát ahhoz képest egy fontos költő, és fordítóként is ő fordított először Andersent, novellái is jók, és hát az utolsó versei pedig halatlanul megérintőek. Tehát ez tényleg ennek a beteg, rendkívül súlyos lelki meg fizikai örökséggel küszködő asszonynak a versei már-már avantgárd sorokkal. Tehát 24 verset jelentetett meg életében, holott jóval többet írt. És hát ugye már két típust említettem, ugye az anyaszerepben írt verseinek a nagy részét publikálta, a hazaszeretetről írott verseinek a nagy részét nem, és vannak olyan versei is, amik pedig ilyen nagyon felfokozott belső nyugtalanságot fejeznek ki, vagy nagyon érdekes gondolatokat, amiben egy visszatérő elem az, hogy csak a belső világ számít, a külső nem, mert az mindig megtévesztő, amit kívülről érzékelünk egy emberből, és az ilyen témában írott verseinek is. Hát egy része megjelent a korszakban, de azért nagyon sok nem, hiszen ez is azért nagyon szembe ment azzal, amit a korszakban elvártak a nőktől. És egyébként van olyan költeménye is, amiben épp ezt figurázza ki. Ez a nő szerény virág legyen, és akkor sorolja fel az elvárásokat, és akkor utána van egy ilyen szólamváltás, hogy de mit tegyen, kit végzete kopár sziklára helyeze, és akkor még folytatódik a fejtegetés, hogy annyiféle más sors lehet. Szendrei Júlia, Hajnale, Alkonye.
Hajnal-e? Alkonya vagy az északi fény, ami ott piroslik a láthatár szélén. Körös körül sötét csillagtalan éjjel, csak e tűzvilágol ott ijesztő fénnyel. Hogyha ez hajnala a támadó napnak, ha feljön, tüzétől világok olvadnak, ha pedig alkonyat, jaj volt ott a földnek, ahová e napnak sugári sütöttek. Hogyha északi fény az elnevezése, ügy az egy meggyilkolt világ elvérzése. Sem hajnal, sem alkony, sem az északi fény, ami ott piroslik a láthatár szélén. Az egy kiégett szív végfellobbanása. Elhanvadt tüzének utolsó szikrája. Én úgy tapasztalom, hogy azért most már egyre többen ismerik ebben a minőségében is őt, tehát, hogy most már nem akkora újdonság az, hogy ő írt verseket is, mint mondjuk 10 évvel ezelőtt, mikor erről beszéltem. Tehát, hogy ez a változás már most nagyon jól érzékelhető, de szerintem ez még fokozódni fog. Tehát, hogy remélhetőleg egy idő után már az iskolákban sem csak azt fogják elmondani róla, hogy Petőfi hűtlen özvegye volt, hanem egy árnyaltabb képet tanítanak róla. Nyilván ehhez ugye nagyon sokat jelentene, hogyha készülne róla mondjuk egy olyan film, ami hitelesen mutatja be őt. És hát még ennek sok lépcsőfoka lehet ennek a folyamatnak. Azt nem gondolom, hogy majd lesz egy olyan állapot, amikor úgy lehet róla beszélni, hogy soha senki meg sem említi Petőfit, de erre nincs is szükség. Tehát, hogy szerintem elég az, hogyha mindenki az őt megillető helyre kerül, és elkezdenek minél többen árnyaltan gondolkodni róla, és nem csupán a múzsa szerepben látni őt. Azért azt nem fogjuk megérni soha, hogy a Wikipédián azt szerepeljen Petőfi Sándornál, hogy Szendrey Júlia férje volt, de azért Szendrey Júlia életműve értékesebb annál, mint hogy csak Petőfi néként emlékezzünk meg róla. De hát egyébként ez egy általános dolog. Rendkívül sok, vagy nem olyan sok, de azért léteznek olyan női, írói, vagy akár képzőművészi életművek, amik a férj árnyékában nem nagyon látszanak. Ez volt mondjuk Babits Mihályné Tanner Ilonának is az élet drámája, hogy ő nem költőné, hanem költőnő szeretett volna lenni, és hát valahogy ez történt Szendrey Júliával is. Én egy nagyon mélyen gondolkodó, mélyen érző embernek látom őt, akinek a gondolatait érdemes megismerni, a saját hangját, a saját írásaiból érdemes megismerni, hiszen ezek mindez idáig háttérbe szorultak, hiszen a nagy részük nem is volt kiadva az utóbbi évekig, és ezért tartottam nagyon fontosnak a művek, a versek, elbeszélések, mesék, sajtó alárendezését, és azt gondolom, hogy emberként is ezekből az írásaiból, illetve a napló feljegyzéseiből lehet a leginkább megismerni, és a mai világban is nagyon aktuálisak tudnak lenni a gondolatai, tehát nagyon sokat lehet tanulni tőle, befelé figyelésről, vagy a másik embernek való segítségnyújtásról, tehát nagyon, nagyon árnyaltan látja a világot. Sem hajnal, sem alkony, sem az északi fény, ami ott piroslik a láthatár szélén. Az egy kiégett szív végfellobbanása. Elhanvadt tüzének utolsó szikrája.